Kedves látogatókat, Váradi Gyuláné, Zollai Mária vagyok, és szeretném bemutatni beszélgető társamat, egy nagyon kedves ismerősömet, Bagi Ágnest, New Yorkból, és közösen építjük az üzletünket, a Kairos üzletünket. Mivel nekem ez az első ilyen élő felvételem, egy kicsit izgulok, és kérlek, hogy ezt nézzétek el nekem. A beszélgetésünk témája egy tea délután Ágival és velem. Mondhatom azt, hogy együtt teázunk, nincsenek határok, itt vagyunk, közösen építjük az üzletünket, egy csoportban vagyunk, viszont külön-külön ágon, hogy ez mit jelent. A hálózatépítők, akik foglalkoznak így hálózatépítéssel, nagyon jól tudják azt, hogy létezik egy üzlet, ott az MLM rendszerben különböző ágak vannak, és nincsen mi nálunk konkurencia egyáltalán, kiválóan együtt tudunk működni, és magamról annyit szeretnék mondani így bemutatkozás terén, hogy tulajdonképpen 21 éve foglalkozom hálózatépítéssel, azon kívül direkt értékesítéssel. Korábban államigazgatásban dolgoztam, mint köztisztviselő, és 95-ben döntöttem úgy, hogy kipróbálom magamat a magánszférában, a vállalkozói szférában is, és ekkor elkezdtem a hálózatépítéssel is foglalkozni, és kezdetben offline dolgoztam, bemutatókat tartottam, otthon tartottam a bemutatókat a kedves ismerőseimnek, rokonoknak, barátoknak, majd azt követően hirdetés útján vettem föl a kapcsolatot az érdeklődőkkel, de valahogy ez igencsak fárasztó volt, ez már a későbbiekben nem volt nekem annyira szimpatikus, és úgy döntöttem, hogy áttérek az online munkára, és 2007-ben ismerkedtem meg ezzel az online értékesítéssel, azóta is tanulom, és 2014-ben megismerkedtem Empower Network-ön belül az Ágival, és nagyon jó barátságba kerültünk. Az Empower Network egy olyan programot biztosít számunkra, kalapú programot biztosít számunkra, amivel honlapokat tudunk készíteni, és ez önmagába foglalja az értékesítési csatornát is, aminek az a lényege, hogy nem nekünk kell megkeresni az érdeklődőket, hanem tulajdonképpen az érdeklődők találnak ránk. Az, hogy hogyan, az egy másik videóban részletesen el tudjuk majd mondani, és hát ajánlom, hogy a honlapjainkat böngészék, nézzék át, és hogyha szimpatikusak vagyunk, akkor keressenek meg bennünket. Én ennyit szeretnék röviden bemutatkozni, és én most átadnám a szót az Áginak. Ágitól is megkérdőzném, hogy egy picit mutatkozzon be, és azt követően pedig mondja el, hogy hogyan ismerkedett meg a Kairos üzlettel. Ágikám, akkor átadom a szót neked. Köszönöm szépen a szót. Üdvözletemet küldöm a tengeren túlról. Én New York városában élek 2007. május 6-a óta. 2007. augusztusában kapcsolatba kerültem a Living céggel, és tulajdonképpen azóta vagyok a független forgalmazója. Én az üzletet eleinte offline csináltam, tehát próbáltam
az ismerősöket, a szomszédokat, kollégákat rábeszélni az üzletre, de igazán nem nagyon sikerült, és majd 2009-2010 körül ismertem meg a Facebookot, és azáltal vittem az üzletemet az online területre. Próbálok mindig újat találni, vagy keresni, hogy minél könnyebb legyen az üzletépítés, és én is 2014-ben teljesen véletlenül egy magyarországi ismerősöm meghívott az Empower Networknek egy bemutatójára, és azóta vagyok én is a tagja. Az üzletemet, a Kairoszt is, és a másik üzletemet is én is a blogrendszerrel, tehát a Kalatóval építem. Nekem is van 3 blogom, 2 a Forever részére, egy pedig a Kairos cégem részére. Én nagyon szeretem a Kalatút, és úgy be tudtam már építeni, mint egy kis házikót, tehát nagyon jól érzem blogomban, és ezt talán már a barátaim is kezdek érzékelni, hogy én már megint valamibe belekezdtem. Majd 2015 végén, mivel benne vagyunk egy csapatba, ebbe az Empower-ös csapatba, és az egyik közös kollégánk keresett meg engem is ezzel az új lehetőséggel, és hát elég szkeptikusan fogadtam. Eleinte mondtam, hogy nem akarom, nem érdekel, majd szépen lassan utána néztem, és körülbelül a fölhívás után 2 hónapra úgy döntöttem, hogy mégiscsak belépek, és elkezdtem az üzletemet most idén januárban, tehát érdekel ez az üzlet, és látok benne majd jövőt. Egyelőre ennyit szerettem volna mondani. Marika, te hogy lettél kapcsolatban a Kairosszal? Milyen érzéseid voltak, amikor a Kairoszt felajánlották neked? Hát Ági, el tudom neked mondani, hogy a hasonló érzéseim voltak a Kairosszal kapcsolatban, mint neked, de rögtön ki is egészíteném azzal, hogy azért, mert sok hasonló online üzlettel már volt kapcsolatom, és ezek mind-mind meghiúsultak. Viszont ugye csapatban dolgozunk, csoportban dolgozunk, és engem is megkeresett a közös ismerősünk, és én korábban elkezdtem, december 5-én kezdtem el a Kairoszt a legkisebb csomaggal, a teszt csomaggal, úgy hívják, hogy bizalomcsomag. Tényleg az ember 1 hónap alatt, 2 hónap alatt megtapasztalta, hogy ez az üzlet nagyon jó, mert egyszerűen féltem attól, hogy elindítok valamit, beleteszem az időt, energiát, pénzt, és ugyanúgy meghiúsul. Azért 2 hónap alatt kiderül az, hogy mennyire valós vagy valótlan egy üzlet, és hála jó Istennek bebizonyította a Kairos, hogy kiválóan működik, amit mondanak a vezetők, az mind-mind valós szín igazság. Ez tulajdonképpen egy tárhely bérbeadásáról szól. Magyarul a számítógépemnek a szabad tárhelyét adom bérbe, és ezért a cégtől én kapok tárhelydíjat. És ahhoz, hogy komolyan vegyük mindkét részről ezt a szerződést, a cég kér egy kauciót tőlünk, és ezzel bebiztosítja magát a cég, hogy igenis valóban az adott feltételeknek eleget teszünk. Mindössze csak az a feladatunk ezzel a munkával kapcsolatban, hogy
bekapcsoljuk a számítógépünket, 10 órát futtatjuk a számlálót, internet kapcsolatot biztosítunk, és bizony azt követően másnap ott van a tárhelyért járó díj az irodánkban, a számlánkon. Az összeget valóban fel lehet venni, ez egy óriási dolog. Nincsen semmilyen ígérgetés, semmilyen hitegetés, ezek tények, és ott vannak ezek az összegek. És számomra ez nagyon-nagyon megnyerő volt, meggyőző volt, és azt követően 2 hónap után kezdtem el én is foglalkozni azzal, hogy ajánlom először az ismeretségi körömben, utána pedig úgy döntöttem, hogy bővítem a kört, és a Kalatú program segítségével ugye készítettem honlapot, ráépítettem az értékesítési kölcsért, készítettem elkapó oldalakat, hírlevél sorozatokat, és ezt a közösségi médiákban elkezdtem posztolni, blogokat írok, és ezeket reklámozom, és bizony-bizony jönnek az érdeklődők szerencsére, és már vannak munkatársaim, és sok-sok regisztrált tagom van. Több személlyel tárgyalásban vagyok, úgyhogy nem csak ismerősökkel, hanem teljesen idegen személyekkel is. És hát ez a videókészítés számomra egy nagyon új dolog, most ismerkedek vele, és jónak tartom, hogy ne csak írjon az ember hírlevélben, adjon át információkat, hanem odaadom magamat, hogy lássák, hogy élő húsvér ember vagyok, és ha szimpatikus vagyok az illetőnek, akkor nyilván meg fog keresni, és azt mondja, hogy hát veled akarok dolgozni. Tehát röviden így ennyit szeretnék mondani, hogy én hogyan ismerkedtem meg Akkai Rosszal. Ágikám, én megkérdezném tőled, hogy folytassuk ezt a délutáni tejázást, hogy mik a terveid a Kai Rosszal kapcsolatban? Én tehát egy pár szót arról, hogy tulajdonképpen én szeretném ezt az üzletemet, tehát a többi 2 üzletemet is online majd, tehát nem majd, mert már most online futtatni. A Kai Rosszal kapcsolatban nekem például rokonom, meg ismerőseimnek volt olyan kérdése, hogy lehet 10 órára bekapcsolni azt a gépet, és én mondtam nekik, hogy tulajdonképpen, ha úgy belegondolunk, az a gép lehet, hogy 10 órát magától is megy már olyan értelemben, hogy az ember otthon van, a gyerekek játszanak rajta, a felnőttek keresnek valamit az interneten, tehát ez szerintem nem egy probléma, hogy 10 órát menjen a gép. Én úgy oldottam meg, hogy én napközben dolgozom, amikor van időm, és a gépen pedig az éjszakai műszakot kapta meg, és mivel köztünk van 6 óra eltérés, ezért nekem az angliai időt kell mindig figyelembe venni, és azt tudtam legjobban kialakítani, hogy vagy este 7:30-kor kapcsolom be, vagy éjfélkor. Ez attól függ, hogy nekem a következő nap hogy van a munkám. Úgyhogy tulajdonképpen a gép itt csöndben éjszaka dolgozik, és reggel, amikor én fölkelek, akkor ő befejezi a munkáját. A másik, hogy én is, mivel online végzem a munkát, használom a Kalatú blogrendszeremet, és azon kívül a közösségi hálókon szerepelek. Nagyon szeretem a blogokat készíteni, és próbálom barátságossá tenni, tehát nem csak az üzletekről beszélni, hanem egyéb információkat is nyújtani a közönségemnek. Azt már tapasztaltam, hogy az ismerőseim, barátaim felfigyeltek rá, hogy én megint valamibe beleléptem, vagy valamit csinálok. A legjobb barátnőm, akit Ágnesnek hívnak, hogy ne legyen unalmas a dolog,
ő is szokta mondani, meg az unokatestvérem Budapestről, hogy láttuk a videódat, hogy most éppen a 15. emeletről készítetted, vagy a Union térről, New Yorkból, és hogy tetszett nekik, de jelen pillanatban ők megfigyelő álláspontban vannak. Én is próbálom először ugye az ismerőskört megkeresni, ez tulajdonképpen valahol offline, tehát Skype-on, Facebookon keresztül, és utána pedig az ismeretleneket, mint most, hogy mi itt beszélgetünk, és hátra valaki olyan fog ránk kapcsolni, aki nem ismer minket, és elgondolkodik, és választ kettőnk közül, tehát hogy az ismeretleneket is megcélozni az online által. Tulajdonképpen nagyon jó érzés, hogy az ember egy csapatba tartozhat, és a csapaton belül is kialakulnak barátságok, mint például veled, ugye Marika, mi személyesen nem találkoztunk, te élsz Budapesten, én élek New Yorkba, de mi is rendszeresen szoktunk beszélgetni, akár személyes dolgainkról is, tehát bemutatjuk, tehát megbeszéljük, hogy ha van valami probléma, vagy ha nem probléma, hanem egyéb érdekesség, akkor mi is találkozunk. Külön ismered a fotókról, meg videókról Saci kutyust, aki nekem az adaptált négylábú kislánykutyusom, és ez így olyan szimpatikus, hogy az ember ott van a világhálón, és tud ismerkedni. Ismerősök is megtalálják, akár régi óvodás csoporttársaim, általános iskolás társaim így rám tudnak találni, meg persze mindenki más. Én a Facebookon angol nyelven készítem a Forever Living-es blogomat, posztjaimat, meg videókat, a többi két üzletet azt pedig magyar nyelven készítem. Tehát próbálom a célpiac a magyar területre rávinni, tehát ő rájuk fókuszálok. Értem. Hát nagyon jó ötletnek tartom azt, hogy nem csak online ajánlod a Kairoszt, hanem azért próbálod így fölvenni a kapcsolatot az ismerőseiddel is, tehát nem csak idegenek körében, hanem ismerősök körében is ajánlod, mert én szerintem akkor működik tökéletesen egy üzlet, hogyha minden apró részletét kipróbáljuk. Én is így vagyok vele, hogy az ismerőseim körében is ajánlom a Kairoszt. Hát róla még annyit illik tudni, hogy 95 óta a GNLD termékeit értékesítem. Ezek környezetbarát ipari, irodai és háztartási tisztítószerek. Kezdetben hálózatépítéssel foglalkoztam, későbbiekben úgy döntöttem, hogy akkor inkább maradok a direkt értékesítésnél, és hát azt követően pedig 2007-ben igen, létrehoztam a KFT-met, a Környezetdoktor KFT-t, és visszaadtam az egyéni vállalkozóimat, és KFT égisze alatt dolgozom, és így online, offline keresem meg a partnereimet, de nekem a hosszú távú tervem az, hogy nem sokára nyugdíjas leszek, és szeretnék a Kairoszban tevékenykedni, mert lényegesen kényelmesebb lesz, és hát az ember szerelmese ennek a munkának, hogy abszolút a szabadság üzletét tudom építeni, még így fiatalon is, 60 évesen, nyugdíjasan, és nincsenek határok, nincsenek korlátok. Fogom magam, leviszem a nyaralóba a laptopot, és akkor kint élvezem a szabadságot, és a gépem dolgozik. Én is azt a módszert választottam, hogy este 11 órakor itthoni magyar idő szerint bekapcsolom a gépemet, addig dolgozom, a napi teendőimet végzem el, és akkor 11-től
másnap reggel 9 óráig dolgozik az én kis drága gépecském, úgyhogy most már van egy jobb kezem, számíthatok rá, és 9 óra után pedig lezárom a gépet, egy kicsit hagyom pihenni, elvégzem a házi munkákat, és akkor délután 5-6 óra körül pedig elkezdem a saját munkámat szintén végezni, este 11-ig, úgyhogy nálunk ez a munkaidőbeosztás. Így beszéltük meg egymással, hogy mindenkinek jó legyen, ne akadályozzuk egymást, és mindenkinek adunk pihenést, és így összefogva dolgozunk, és ez egy óriási dolog, mert sose volt segítségem, tehát mindig önállóan egyedül dolgoztam, végeztem a munkámat, és ez egy csodálatos, hogy most végre van egy segítőm. Úgyhogy nekem a hosszú távú tervem a Kairos. Még azt szeretném tőled kérdezni, hogy ha a Forever nálad beindulna, akkor mellette ugyanúgy fogod tudni igaz a Kairos csinálni. Igen, tulajdonképpen ezzel a Kalatú blogrendszerrel az ember föl tud építeni bármilyen üzletet, és az üzletek egymást nem bántják, tehát nincs probléma velük. Valamint jelen pillanatban mondhatom el, egy ilyen 3-as stratégiát alakítottam ki, tehát a Forever Living a termékes üzletem, amit szintén ugye a Kalatú rendszeren keresztül online tudok vinni, és a másik fő üzletem, ez a Kairos, amit már beszéltünk, ugye a 8 éves kis laptopom dolgozik nálunk is, ő a beosztott, én vagyok a főnök. Mindenképpen a szabadság üzletébe dolgozunk, és végül is az eszköze, az pedig a Kalatú. Én úgy is hívom, hogy vevőt szerző blog is, mert a blogon keresztül is tud az ember akár az egyik, tehát a Forever Living részére is belépőt szerezni, vagy a Kairos részére. Tehát én szeretem ezt a 3-as stratégiát vinni, és nagy élvezettel dolgozom benne. A másik, hogy a társam is elfogadta tulajdonképpen ezt a Kairosos üzletemet. Valami oknál fogva a Forever Living az kicsit úgy a bögyébe van, tehát nem érzékeli, hogy én most ebből pénzt tudok keresni, de így, hogy a számítógép és a laptopom éjszaka dolgozik, elmondtam neki, hogy nem bántjuk, nem kapcsoljuk ki, ő is egy munkakereső, most már rábólintott, és mondta, hogy oké, akkor hagyd dolgozzon, hagyjuk, és elfogadja. Tehát ez is nagyon pozitív dolog, hogy tulajdonképpen családon belül is be tud illeszkedni ez a laptop, és egyébként meg nagyon, nagyon érdekes üzlet, mert ugye sok mindent el tud az ember adni, de az, hogy a laptop tárhelyét, vagy a számítógépet tárhelyét ki tudod adni, és ezért egy cég fizet érte, sőt, minden csomaghoz adnak még külön terméket, az alapcsomaghoz még kapunk egy e-mail rendszert, ami biztonságos, tehát föltörhetetlen, és a többi csomaghoz is ugye mindig több terméket kapnak, tehát nem csak a laptop tárhelyét tudjuk kiadni, hanem még pluszba kapunk is valamit, és az is nagyon érdekes, nagyon jó dolog, hogy tényleg a pénzünk minden nap ott van rajta, tehát meg lehet nézni, tehát egyáltalán nem hibázik. Tehát az egy fontos dolog, hogy 10 órának meg kell lenni, de ha kevesebb, akkor természetesen csökkentik a napi bevételt, és ezt a 10 órát egy napon belül többször is meg lehet tenni, tehát nem fontos, hogy 10 órát egyszerre menjen a gép, hanem 2-3-szor is be lehet kapcsolni, tehát a számláló nagyon jól figyel, és mindenféleképpen csak tudom ajánlani ezt a Kairoszt a jövő irányába, vagy a jövő
jövőbeni munkára bárkinek, akár fiataloknak is, mert tulajdonképpen pénz hoz, tehát egy keresővé válik. És én is fókuszálok a Kairosra, próbálok igazán hálózatot építeni, mert abból, hogy én csak belépek, azt igazán nem annyira jó üzleti lehetőség, hanem hálózatépítés, tehát ismerősöket, ismeretleneket, szinteket kell elérni, és utána nagyon jól tud az ember belőle megélni. Tehát én ezt tudom ajánlani, hogy hálózatépítésre. Hát igazolni tudlak azzal, hogy azért jó a Kairos, mert ezt a családokkal el lehet fogadtatni. Tehát nem kell termékbemutatókra járni, nem kell előadásokra, képzésekre elmenni, terembérleti díjat fizetni, hanem itthonról az ember a kellemes meleg szobából, vagy nyáron a kellemes hűvös szobából tudunk dolgozni. És ezt a családtagok is jobban megértik és elhiszik. Eleinte ugyan kételkedve fogadták, de végül is az eredmény az ott van, hogy minden áldott nap meg lehet tekinteni, hogy az előző napi munkáért jóvá írták a bérleti díjat. Én amiért még tudom ajánlani a Kairoszt, és azért tartom a szabadság üzletének, mert tulajdonképpen választási lehetősége van az embereknek. Van, aki azt mondja, hogy ő csak a számítógépének a szabad terhét adja bérbe, és ő nem kíván szervezéssel, hálózatépítéssel foglalkozni, amennyit ott kap bérleti díjat, neki az bőven elegendő. Ezt is lehet bevállalni, ez az ő döntése, és van arra is lehetőség, mert az ember nem bírja magába tartani azt a jó lehetőséget, hogy tényleg van egy működő üzlet, és még komolyan fizet is érte. Természetes, hogy beszélünk róla ismerősöknek, azt követően idegeneknek, és ezért a cég nagyon komoly jutalékot oszt vissza. Tehát egyszer megkapjuk a saját terhelyünk után a bérleti díjat, és hogyha a szervezéssel is foglalkozunk, azon felül még plusz magas jutalékot is biztosít a cég, és ez egy óriási dolog. Úgyhogy én is azt tudom így mondani a kedves látogatóknak, hogy bátran látogassanak el a honlapjainkra, nézzenek körbe, és keressenek meg az elérhetőségeinken, és készséggel állunk mindenkinek a rendelkezésére. Ágikán, van-e még valami, amit szeretnél a kedves látogatóknak üzenni, mondani? Igen, csak annyit szeretnék még mondani, hogy mivel a szabadság üzlete vagyunk, tényleg, amit mondtál, hogy csapatba tartozunk, és nekünk külön van egy kis csapatunknak vasárnaponként találkozói, ez mindig magyar idő szerint délután, és nagyon jó, mert tulajdonképpen nem csak üzletről szoktunk beszélni, hanem mindig egy témát kiválasztunk, és mindenki el tudja mondani, hogy ő arról mit gondol. Tehát nem probléma, hogy én New Yorkba élek, vagy más Németországba, Hollandiába, vagy Magyarországon, tehát mégis összetartozunk. Tehát ez is egy fontos dolog, hogy az embernek nem kell egyedül egy hálózatot felépíteni, vagy nem kell egyedül lennie, hanem valahol társaságba tud tartozni, és tényleg ki se kell mozdulni otthonról. Így is valakihez tartozik, mert ez is nagyon fontos. Én még ezt is meg szeretném említeni, és mindenféleképpen, ha tetszett a mi kis társalgásunk, akkor keressetek minket a közösségi hálókon, vagy akár itt a videó alatt majd találtok elérhetőségeket, és én nagyon örültem, hogy Marikával meg tudtam ismerkedni így az interneten keresztül, és jó lenne majd egyszer személyesen is, most vagy New Yorkban, vagy Budapesten, vagy valahol a
világ valamelyik részén, mert hogy a Kairos meg a másik 2 üzletünk ezt meg fogja nekünk adni, ezt a lehetőséget, és biztosítja majd az anyagiakat, hogy tudjunk utazni. Igen, Ágékám, köszönöm, hogy velem tartottál. Én is még azt üzenem a kedves ide látogatóknak, hogy feltétlenül keressenek meg bennünket, hogyha szimpatikusak vagyunk, és vágjanak bele, mert soha nincsen ideálisabb időpont, állapot elkezdeni azt az üzleti lehetőséget, amiről most mi beszéltünk, mint most elkezdeni. Mert a későbbiekben mindig lesz olyan körülmény, ami visszatartja az embert. Tehát arra nem szabad várni, hogy majd összeírom, hogy kikkel akarom fölvenni a kapcsolatot, ha megvan a címlistám, majd akkor elkezdem, majd összerakom a pénzt rá, majd akkor elkezdem. Először kutakodok, utána járok, mindig tolja ki az ember a határidőt, és közben elmegy az idő mellettünk. Ez egy olyan lehetőség, amit nem szabad kihagyni, mellett nem szabad elmenni. Úgyhogy kedves látogatók, elköszönök, én is örülök, hogy együtt lehettünk, és hát várunk szeretettel benneteket. Gyertek, dolgozzunk együtt a szabadság üzletében. Szeretettel üdvözöllek benneteket! Audio Jungle.